Az emberkereskedelemről tartottak konferenciát a Vármegyeházán. A szexuális és munka célú kizsákmányolás egész Európában, így hazánkban is létező probléma. A magyar kormány egyik célkitűzése, hogy 2025 év végére minden megyeszékhelyen működjön áldozatsegítő központ. Ezekben lelki és anyagi támogatást, valamint jogi tanácsadást is nyújtanak az érintetteknek. Hiszen ha a bűncselekményeket teljesen megelőzni nem is lehet, fontos, hogy valamilyen formában kárpótlást, támaszt kapjon az áldozat. Ehhez pedig össze kell fogni az állami és civil szervezeteknek, valamint az egyházaknak. Az emberkereskedelem volumene lényegesen nem változott az elmúlt években, ugyanakkor a látencia csökkent. Tehát a jelzőrendszer jobban működik, a bűnüldöző és igazságügyi szerveknek a munkája egyre hatékonyabbá válik. Nyilván még rengeteg fejlődési lehetőség van ezen a téren, de azt kell látni, hogy évről évre egy kicsit több az azonosított áldozat, egy kicsit több a megindított büntetőeljárás, és ezzel párhuzamosan persze időben egy kicsit később követve a jogerős bírósági ítéletek számában is visszaköszön. Egyébként, ami az emberkereskedelem trendjeit, tendenciáit illeti, szinte évről évre vannak változások, az biztos, hogy a közterületi prostitúció nagyon nagy mértékben visszaszorult. 2021 év végén a gyermekekért, a fiatalokért és a családokért közhasznú egyesület közreműködésével megnyílt Nyíregyházán az ország 9. áldozatsegítő központja. A civil szervezetek nagyon sokat tudnak tenni a emberek mindennapjaiban azért, hogy segítséget nyújtsanak, akár az iskolás, akár az óvodás gyerekek körében, vagy akár a családok körében föl tudják hívni a figyelmet a preventív jellegű foglalkozásokkal és a preventív programokkal arra, hogy hogyan tehetnek az ellen, hogy ne kerüljenek bűncselekmény áldozatává, vagy hogyha Isten őriz, de mégis már áldozattá váltak, akkor honnan tudnak segítséget kérni. Ugye a civil szervezetek azok egy hidat tudnak képezni az állampolgárok és a különböző szervek, hatóságok között. A nyíregyházi központhoz is több jelzés érkezett az elmúlt évben. Áldozattá egy pillanat alatt is lehet válni, de fontos tudni, hogy mindig van segítség. Akár a nap 24 órájában ingyenesen hívható áldozatsegítő vonalon.